Sziasztok! Ma megint egy átültetés lesz, amit én általában azt szoktam mondani, hogy legjobban várok, ez a paradicsom átültetése. Nekem a kedvenc növényem a paradicsom, így a zöldségek, vagy éppen a gyümölcsök között. Nagyon hálás a törődést, nagyon-nagyon meg tudja hálálni terméssel, és ha jó fajtákat választunk, akkor nagyon-nagyon finom is tud lenni. Mint minden egyes átültetésnél, én is most a talajbekeverést kezdem. Mint látjátok, most már nem is az ágyásba keverem, mert szegény borsómat, azt ott, ahol kevertem folyamatosan a földet, elég rendesen visszafogtam a növésbe, mert folyamatosan elvettem alól a termőtalajt, és ennek azért ő annyira nem örült, és emiatt a talicskába keverem a földet. Ez a föld, látjátok, sok benne a szerves anyag, van benne egy kis komposzt, van benne egy kis tujalevél, van benne kerti talaj, igazából perlit is, hogy egy kicsit lágyabb legyen, lazább legyen a szerkezete, és ebbe fogom átültetni a paradicsom palántákat. Már igazából egy héttel ezelőtt meg kellett volna csinálni, de most van rá időm. Ha ilyen nagyobb kavicsokat találunk, azt ne tegyük bele, azt dobjuk ki. A vetéssel kapcsolatban, az átültetéssel kapcsolatban lesz majd egy kísérletem is, de azt csak a végén fogom bemutatni. Először megmutatom lépésről lépésre, hogy én hogyan ültetem át a paradicsomot. Ezúttal szeretnék megkérni minden kommentelőt, hogyha nekik van tapasztalatuk, javaslatuk, nyugodtan írják meg kommentbe, és esetlegesen olyan ötletet vagy tapasztalatot tudtok adni, akkor azt a következőkben én is bemutatom, vagy akár felhasználom. Na és akkor nézzétek a paradicsom tengert, paradicsom palánta tengert. Ez a kettő, ez meg ez. Ez a általam nagyon preferált zuccherino típus. Igazából 22 darab palántát, 23 darab palántát vetettem, mindegyik kikelt. Van ez, meg itt ez egy kicsit csofat. Nem mondom, hogy nem fogom átültetni ettől függetlenül ezt a két csofatot is, bár szerintem ők ketten kiesnek, szóval a 22-23-ból 2 darab az, ami kuka. Aztán ők a legszebbek, viszont palántába ez a creamy fekete, ez nézzétek meg, ez majdnem 10 cm magas már most, és van ez az nagyon érdekes, ilyen csíkos, ez a érdekes paradicsom volt, már nem is emlékszek, olaszos neve volt, ő is nagyon-nagyon szép. A másik nálam szupersláger, ez az Ace 55, ez nagyon, ő is nagyon-nagyon szép. És hát a szokásost hozta a Black Cherry és a Rio. Hát a Rio, azt mondtam, hogy idén kísérletet kap, vagy esélyt kap újra, de szerintem most elnézve a palántákat, a creamy fekete, az például sokkal jobb, meg na mindegy, majd meglátjuk. Az íz a fontos, az alapján fogok úgyis dönteni. Tegyük félre azt, ami most nem kell. Már megjelöltem a cserepeket, előre lehet látni, hogy ez a csíkos lesz a zuccherino fajta, és nézzük meg, hogy milyen gyökérzettel rendelkezik. Előkészítek egy kevés földet, előkészítem a célszerszámot, kis földet rakok az edény, ennek a cserépnek az aljára. Most április eleje van, kérdezhetnétek, hogy miért nem egyből a szabad földbe ültetem. Meg lehet csinálni. Nem mondom, hogy nagyon nagy probléma lenne vele. Valószínűleg egy kicsit bepirosodna a levele, de úgy alapvetően nagy probléma nem lenne vele. És most így beleejtem, szinte nyakig, látjátok az első sziklevélig, beleejtem ebbe a cserépbe. Utána fogom, és ezt az első 2 sziklevelet, ezt én le is vágom, ezt csak aggatni fog. És a levelénél fogva körbe rakom földdel. Paradicsom, hogyha mélyebbre ülteted, mint amennyi volt, akkor azon nem sértődik meg, mert ő alapvetően képes, továbbra is szép a gyökérzet, ezt el is felejtettem az előbb megmutatni. Szóval ő képes akár különböző elágazásokkor
elágazásoknál új gyökeret hozni, és emiatt nem esik kétségbe, ha véletlenül mélyebbre ülteted, mint alapvetően volt. Erre azért is van szükség, hogy minél nagyobb lesz a gyökérzete, annál jobban tud tápanyagot felszívni, annál több tápanyagot tud felszívni, és annál több vizet tud felszívni, annál jobban ellenáll a szárazságnak. Most elméletileg azt mondták, hogy idén nem lesz olyan nagy szárazság, de hát majd meglátjuk ezt is. Én majd hiszem, ha látom, hogy nem lesz akkora szárazság. Nagyon fontos, hogy az átültetett paradicsomokat elsőre most itt beiszapoljuk, mert ha nem tesszük meg, akkor a gyökérzet környékén levegő képződik, és nem tud kialakulni az a közeg, ami felveszi nekünk az energiát és a vizet, mert a levegőn keresztül kell a levegő a növénynek, meg kell, hogy levegős legyen a gyökérzete, de nagyon kell az is, hogy létrejön a talajkapcsolat. Emiatt, ha van lehetőségetek, akár egy mikorízás, beszórás, gombás kezelés is ugyanolyan praktikus lehet. Miért nem most ültetem ki? Hát, kicsit tovább feszegetve, azért, mert jönnek a fagyos szentek, és félek, hogy ezek a drága palánták megsérülnek, visszafejlődnek, és én szerintem nem fog annyit fejlődni kint, mint itt az üvegházba, ebbe a cserébe a paradicsom, mármint odakint nem fog annyit fejlődni, mint ebbe a cserébe, ezáltal jóval tovább fogom tudni nevelni a paradicsomokat, mint hogyha kint nevelném a szabad földbe. Nem mondom, hogy nem lehet, én azt mondom, hogy itt jobban elő fogom tudni készíteni. Ha van lehetőségetek, és van palánta nevelőtök, fóliasátratok, vagy bármi ehhez hasonló, vagy akár üvegházatok, akkor mindenkinek csak azt tudom javasolni, hogy igenis május közepéig ültessétek inkább át, és itt nevelgessétek a palántákat, mert sokkal szebb növényt tudtok előállítani. Szoktam volt mondani, hogy nem mindig a verseny elején kell megnyerni a versenyt, bárha nagyon-nagyon-nagyon szépek a palántáid, meg nagyon-nagyon jó a klímád, akkor meg nagyon sok a palántád, akkor nyugodtan ültest ki, de én, hogyha ezt májusban kiültetem, akkor nagyon boldog leszek, hogy milyen szép palántáim vannak. Na most megcsinálom az összeset, és utána az eredményt, meg a kísérletet, amit el akarok kezdeni, azt mindjárt mutatom. És akkor jöjjön a kísérlet maga. A creamy feketét választottam kísérleti alanynak. Egyrészt, mert nagyon jól fejlett, másrészt, mivel nem ismerem igazából, ez egyben akkor magamnak is egy teszt, hogy mit bír ez a növény. Harmadrészt meg ha véletlenül nem jön be egyik-másik verzió, akkor kuka is lehetne, de azért néhány tövet azért betettem, átültettem. Szóval a kísérlet. Van 3 darab creamy feketénk, viszonylag egyformák, próbáltam egyformákat választani, és 3 különböző helyre szeretném őket ültetni. Mondjuk ő lesz bent, ő lesz az ágyásba elültetve, ez cserébe, ő pedig kint az emelt ágyásba. Azaz, megmutatom, mi történik, hogyha április elején kitesszük. Annyi egy kis engedményt teszek neki, mert azért kínozni nem szeretném, hogyha nagyon-nagyon hideg lenne este, olyan 5 fok alatti, akkor fogok minden este tenni rá egy PET palackot, vagy valami hasonlót, hogy védjen, vagy akár egy 5 literes befőttes üveget, mindegy, de csak estére, nappalra mindenképpen kint fogom hagyni. Szóval ekkora kedvezményt fogok neki tenni, az összes többi kedvezmény az ugyebár nem lesz, hanem ott a kinti területen kell fejlődnie. Az átültetés az pedig szokásos módon zajlik, kivesszük, az előkészített cserébe belerakjuk, figyelve, hogy azért a levelét ne szakítsuk meg, feltöltjük, és mivel a sziklevelek nagyon közel vannak a talajhoz, ezért azt levágjuk mindenképpen, hogy a felverődő víz, sár, stb. Az a lehető legkisebb gondot okozza neki. Utána belehelyezzük, hadd szívja magába egy kis vizet. Ezt a kettőt pedig
ezt a kettőt pedig akkor ugyanilyen módszerrel, de nem cserébe, hanem az ágyásba fogom elültetni, és a kinti ágyásba, és itt bent az üvegházba, az emelt ágyásba. Szerintem különben a 2 darab, a benti cserepes, meg a benti üvegházi földes történet, az hasonló eredményt fog hozni, de azért kíváncsi vagyok, hogy mégis hogyan változik esetlegesen a paradicsomnak a növekedése különböző körülmények között. Ha kíváncsi vagy erre a kísérletre, kövess be a csatornámat, és akkor látni fogod az eredményt, vagy néha-néha nézd vissza a csatornámra, és akkor is látni fogod az eredményt. Mindenkinek jó kertészkedést, jó egészséget, kezdjetek el mindent is átültetni, amit eddig nevelgettetek, mert megéri. És szerintem május közepéig semmit ne ültessetek ki. Szóval jó kertészkedést, jó egészséget, sziasztok!